Mielőtt veszélybe sodornám az életemet valami neve nincs haverodért, legalább elmondod, hogy mibe is akarsz belerángatni? Ez attól függ, mennyi időd van. Most épp a töltőképernyő közepén ülök, mondjad csak. Rendben. A történet évekkel ezelőtt kezdődött, amikor Ender és Beginner még a VLC-ként ismert titkos társaságnál szolgáltak, azonban egy nap elegük lett az egészből, és egy jobb szó híján bombasztikus szökés keretein belül maguk mögött hagyták az ügynökséget. Az akció járulékos veszteségeként az ügynökség vezetője, az elnök is életét vesztette, legalábbis papíron. Évekkel később valaki feltöltött egy videót a VLC belső szervereire, ami felfedte az igazságot, az elnök igazából túlélte az esetet. A videóból az is kiderült, hogy Endert igazából X katonaként tartják számon, valamint hogy hosszabb lenne, mint hatékonyabb elmagyarázni, úgyhogy maradjunk annyiban, hogy a VLC tud a második személyiségéről, Beginnerről, illetve több mint valószínű, hogy ők hozták létre valamiféle 2M1 projekt keretein belül. Az elnök összehívta az úgynevezett bizottságot, de a titkár és a generális továbbra is csak a babérjaikon ülnek, zsíros fizetésért. Évekig semmi nem történt, azonban egy idő után Endert furcsa látomások kezdték gyötörni, mondjuk ha engem kérdezel, csak a fejében lévő irányító chip zavarta össze. Mi? Ezt nem így írtam meg. Nem sokkal később az alaposztag egyik ügynökét el is küldték hozzá, akit azonban néhány 8 napon túlgyógyulóval meg egy üzenettel küldött vissza. Ha látni akarsz, gyere el személyesen. A VLC unorthodox megoldást választott. Lebombázták a házat, vagy mi? Majdnem, kissé szofisztikáltabb módszerhez folyamodtak. Ilyen gyorsan még nem láttam így felszolgálatosokat dolgozni. Le vagyok nyűgözve. Kissé rövid történet lenne, ha a főszereplő az első évadban meghalna, azért egyértelmű, hogy túlélték a robbanást, mondjuk az biztos, hogy a szerkesztő nem örült, hogy közbe kellett avatkoznia. Időközben egy másik titkos társaság is felütötte a fejét, akik magukra TTR-ként hivatkoztak, és felajánlották, hogy segítenek Endernek, ez nem volt hosszú életű, mindjárt meglátod miért. A VLC következő lépése sem éppenséggel nevezhető szokványosnak, hiszen valamilyen hacker mágia segítségével megtették Endert az FBI és az Interpol legkörözöttebb emberének. Nem is maradt el a végeredmény, a rendőrség hamarosan rá is rúgta az ajtót, azonban egy titokzatos alak kivégezte a rendőröket és elrabolta Endert. Ez a történetszál kissé nyitva maradt, de biztos vagyok benne, hogy valamikor majd egy flashback formájában megtudjuk, hogy akkor mi történt. Flashback? Te miről beszélsz? Ne foglalkozz vele. Ender és Beginner valahogyan kijutottak ebből a kényelmetlen szituációból, ám kiderült, hogy amíg ezen ügyködtek, addig a VLC küldött egy alakváltásra képes ügynököt, hogy a nézőknek ne tűnjön fel, hogy bármi is történt. Kár volt, mert az ügynök elég hamar hatlábbal a feladat végezte. Pár hónapig ismét csend volt, azonban a TTR ismét beletrollkodott Ender napjába. Mivel jobb ötletük nem volt, ezért felvettek egy rejtélyes üzenetet, amivel egyenesen az elnöknek akartak üzenni, majd megkérték a TTR-t, hogy adják le azt a kereskedelmi televízióban. Amint azt el tudod képzelni, ez nem történt meg. Ender és Beginner készültek az elnök válaszára, ami idővel meg is érkezett, lényegében kihívta őket. Ender elfogadta a kihívást, aztán megint hónapokig semmi. Ender a biztonság kedvéért elkezdett készülni az összecsapásra, amivel egy tréningmontást össze is vágtam zenére, majd átküldöm. Közben a csatorna sem maradt parlagon, azonban a sorozatban már vagy harmadjára a VLC rájuktatta az ajtót, most az elnök vezetésével. Néhány egysoros után az elnök egyik embere valamilyen különleges képességet használva elválasztotta egymástól a két srácot. Ennyi? Ettől kellett volna megijednünk? Mi? Ez valami kibaszott durva trükk, ugye? Majd kiderült, hogy a TTR soha nem létezett, az elnök csak megvezette Endert. Tekintettel arra, hogy az akciónak lőttek, ezért járulékos veszteség címszó alatt az elnök megpróbálta eltenni lábalól, szerencsére Ender csak elájult, de mielőtt eszméletét vesztette volna, még megfigyelte, hogy a két VLT ügynök elrabolja Beginnert, majd megpróbált Call of Duty-san meghalni. De az utolsó pillanatban a fejében lévő chip kiküldött egy vészjelzést, amit véletlenül sikerült fognom, és most itt vagyunk. Na, betöltött a pálya. Mindjárt jövök. Jól van, Foley, sorry, most erre nem érünk rá, bocsi, dolog van.
1, 2, 3, 4 és 5. Ó, ez még él. Puff! Húzzatok már bele az Isten szerelmére! Legközelebb meg üssé el, jó? Itt volt valahol. Itt volt valahol. Esküszöm, hogy itt volt valahol. Na! Oh. Na! Ez az. Merre volt az a dimenziókapu? Gyakrabban kéne erre járnom. Ha!